Basszus, én nem hoztam. Hát én sem. Mi se? Nálam. És ő itt a Bogi, a kicsi, akinek mindig minden van. Sose szoktam mondani, hogy kell táncipő. Mindig mondom, hogy kell táncipő. A késés alapvető probléma. 1, 2, 3, 4, 5, Jaj, bocsi, hát hello, szia. 8, szia, 2, 3, 4, 5. Én csak az ébresztőm nem szólt, és amiatt bealudtam, de még elmentem a boltba, de attól lekéstem a... Patrik, túl sokat beszélsz. 1, és 2, és 3, és 4, 5, 6, gyere le, 7. Mi a baj? Hát a Blanka megütött. Mi van? Na jó, maradj akkor itt, jó? Véletlen volt, alig ütöttem meg, de bocsánatot fogok kérni, ne ez legyen, hogyha ennyire megbántottam, de tök véletlen volt. Látszik? Szerintem nagyon látszik. Szóval a Blanka, én tudom, hogy az elejétől fogva nem szeret engem, de hogy ezt ennyire nyíltan ki is mutassa, tehát hogy nagyon lila. Petra... Mi is a Petra? Ez a generáció. És hát van Henny és a fura szokásai. Milyen volt? Úristen, Nem szoktam hallgatózni. Nem nyújthatunk másik zenére? Nem. Henny? nem áll. Annyira unom már, hogy mindig erre van a nyújtás. És mi ez? Titanic? A Titanic. Istenem. Titanic. Általános iskolás voltam. A Titanic. Már 5. alkalommal nyújtunk a Titanicra. Most Ja, hogy nem én jövök? Jó van. mindig ezt csinálja. Azt se tudja, hol van. Hát ez így nagyon rossz lesz. Azt se tudom, mit csinálom. Technikai. Valaki megmondja. Akkor ide fog ülni a Patrik. Jó, az úgy jó. És akkor oda pedig az Anikó. Na. Jó, de akkor itt maradjál. Mindenki itt maradjon. Anikó is. Anna. Amúgy én Anita vagyok. Ezek vagyunk. Mi? És ez a művész ifjak. Kicsit szétszart, kicsit kaotikus, de ez vagyunk mi. Hogyan tudnék élni nélküled, hisz rólad szól az élet. Nem történhet semmi sem veled, míg létezem és érzek.